izgalmas témát hoztam. Nagyon örülök, hogy itt vagytok fiatalok ti is, akik innen-onnan, mert én azt gondolom, hogy ha ezt a dolgot megtanuljuk az életünkbe, akkor nagyon izgalmas és kalandos életünk lesz az Úrral. Úgyhogy arról szeretnék nektek beszélni, hogy Isten bennünket arra hívott el, hogy partnerként együtt működjünk vele. Hogy partnerként együtt működjünk vele. Hallatok ott hátul? Gabi, hallasz? Hogy partnerként együtt működjünk az Úrral. A Márk 16-ban van ez az ismert ige, miután Jézus visszament a mennybe, azok pedig kimentek, Márk 16:20, és mindenütt prédikáltak. Magyarul a tanítványok megtették azt, amire a küldetésük volt, az Úr pedig együtt munkálkodott velük, megerősítette az igét, és az azt kísérő csodálatos jelekkel. Tehát az első egyházban létrejött az Istennek a vágya, hogy az Isten és az ember együttműködéséből a dolgok megváltozzanak, települések megváltozzanak, Jeruzsálem megváltozott, emberi sorsok változtak meg, betegek meggyógyultak, és sok csoda történt ebből az együttműködésből. És képzeljétek el, Isten annyira szeret bennünket, hogy ő a láthatatlan világnak a feje, és a látható világnak az ura, és ő, aki a világ mindenség ura, ő teremtette a világot. Nem csak a földet, az egész világegyetemet. Az egész világegyetemet, ami akkora nagy, hogy mi be se tudjuk fogni. Még az űrhajósok is azt mondják, hogy most jön hozzánk ez az űrhajós előadni a magyar űrhajós. Hogy is hívják? Ja, Kapu Tibor, igen, épp azt hiszem jövő héten lesz az előadás, a pásztorokat fog a lelkészműhelyben bátorítani, és ő mondta, hogy kimegy az ember az űrbe, és akkor döbben rá, hogy mekkora hatalmas ez a világegyetem. Mi nagyon föl vagyunk vágva, hogy eljutottunk a szomszédba. Hogy már mekkora eredmény, de ez az egész világegyetem egy akkora hatalmas, hogy mi be se tudjuk fogni. És képzeljétek el, ez az Isten, aki ezt az egész világegyetemet teremtette, ez az Isten személyesen teremtett téged, és ismer téged jobban, mint te önmagadat, mert azt is tudja, hogy hány hajszálad van, és mennyi pottyant el. Ugye Istvánnál már könnyű dolga van ebben a témában, de egyszerűen ennyire személyesen ez az Isten foglalkozik veled, és miután megtértél, bemerítkeztél, meg akar tanítani mindegyikünket arra, hogy együtt működjünk vele. És ebből az együttműködésből sok jó dolog tud megszületni. És az első egyházban is Péterék, miután Krisztus tanítványai lettek, a pünkösd után megtanultak együttműködni. A Szent Szellem ezért jön, hogy hozza a mennyei erőt, de azért, hogy vezetőd legyen, hogy megtanítson téged együttműködni Krisztussal, hogy az Isten tervei megvalósuljanak az életedbe, mert akkor a menny itt lesz a földön a mindennapjainkban. Képzeljétek el, hogy micsoda megtiszteltetés ez. Hogy én partnere lehetek a világ mindenség urának, te magad is, hogy együtt működjél vele. Ugyanúgy, mint ahogy a férj-feleség együtt működik a házasságba, vannak dolgok, amiket én teszek, vannak dolgok, amiket a feleségem. És mivel ő jó feleség, még sokszor többet is. És vannak dolgok, amiket én, vannak, amik ők. És ebből az együttműködésből nekünk született egy szép házunk, született 4 gyermekünk, született 2 unokánk, és sok jó dolog született meg ebből a több évtizedes együttműködésből. Na most Isten az együttműködés istene. Ez egy szeretet alapú együttműködés, és erre hív téged. Erre hív téged, ebbe szeretne bevezetni, ezért adta a Szent Szellemet, hogy megtanítson az Isten igéjét, hogy tudsz vele együttműködni, mert ebből az együttműködésből tudod meghódítani az örökségedet. Isten az együttműködés istene. Azt olvassuk a Bibliában, hogy ez jól látszik a teremtésben.
hogy ő hogyan működik együtt a Szent Háromságban. Az Atya, a Fiúval és a Szent Szellemmel. Az Atya szólt a teremtésben, a Szent Szellem volt a alvállalkozó, a kivitelező, és mindez Jézus Krisztus miatt történt, aki ott volt, mert minden ő ránézve, ő általa neki teremtetett a földön. Tehát a Szent Háromság tökéletes egységben együtt működött. Vagy mikor Jézus bemerítkezett, ott is nyilvánvaló a Szent Háromság együttműködése. Jézus bemerítkezik, az Atya szól hozzá, ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm, őt hallgassátok. A Szent Szellem meg galamb formájában leszállt rá. Tehát a Szent Háromság Isten tökéletesen együtt működik harmóniába azért, hogy az ő tervei, az ő áldása meg tudjon valósulni a Földön. Ezt a mintát mutatja be nekünk a Biblia. És ugyanezt szeretné benned is elvégezni, meg bennem is. Én már tanulom 30 éve, de nem mondom, hogy úgy beszélek nektek, hogy ez tökéletes, de nagyon sok jó gyümölcs született az életembe az Úrral való együttműködésből. És erre szeretne téged elhívni és megtanítani. Ugyanis az Istennel való kapcsolat sem tud úgy működni. Gondoljátok, én úgy lennék házas, hogy csak a feleségem beszélne. Én soha meg se szólalnék, passzív lennék. Szerintetek meddig tartana a házasságunk? Nem sokáig, még egy év se. Igen. Attól függ, milyen vérmérsékletű a feleség, hogy rövidebb vagy hosszabb ideig tartana. Egyszerűen működésképtelen. De képzeljétek el, Istennel mi ugyanezt csináljuk. Mi elmondjuk neki, amit akarunk, és kész, végeztünk. Újból elmondjuk, mert újabb kihívás, újabb, és képzeld el, ez sérti az Urat. Ő közösségre vágyik veled. Ő akar szólni hozzád az ő igéjén keresztül, a Szent Szellem által, és ezért mondja a Biblia, hogy mint tanítvány, az Ézsaiás könyvében van, jó reggel felkelek, hogy hallgassam őt. Hogy mit mond nékem? Szoktad hallani az Úr szavát? Nagyon tetszett ez a beszélgetés, riport a fiúk, mikor beszéltetek a misszióról, mert többször említettetek olyasmit, amit ti észre se vettetek. Nem tudom, hol vannak a illetékesek, Gabit látom, de itt vannak valahol a sarokban. De hogy többször említettétek azt, hogy az Úr így vezetett, így indított. Várjátok, ide kell jönnöm, hogy jobban. Samu, ki ne törjön a nyakad. És ez nagyon jó dolog, hogy az Úr így vezetett, volt egy indítás, stb., mert ez mutatja azt a folyamatot, hogy nem csak te beszélsz az Istennel, hanem az Úr is beszél hozzád. És a tanítványok hallották a hívást, megtértek, újjászülettek, Jézussal voltak, és engedték magukat vezetni. És ebből a vezetésből létrejött az együttműködés. A lóról mondják, tudjátok, hogy olyan, hogy is mondja a Zsoltárok könyve? Hogy a kantárral próbálod igazgatni, de nagyon nyakas és makacs, és nehezen tudod vezetni. Erről beszél az egyik Zsoltár, és sok ember ugyanilyen, hogy makacs és nyakas. Istennek sokkal jobb gondolata, megoldása lenne, de mégis nyomja a magáét, mert annyira nyakas és makacs, hogy nem tud engedelmeskedni neki. És sokan így kezdjük, mikor megtérünk ezzel a makacsággal, mi nagyon tudjuk, nekünk nem mondja meg senki, de mi ennek a folyamatnak a vége, hogy Isten dolgozik benned, az ige dolgozik benned, a Szent Szellem dolgozik benned, mit mond itt a Zsoltár a végén? Hogy már a szemeivel tanácsolt téged. Az meg már az a finom együttműködés,
Ezt mi is ismerjük a házasságunkban. Rám néz a feleségem, már tudom, hogy hosszú vagyok. Már kommunikál, hogy hangos vagyok. Nem szól egy szót se, de egyszerűen értjük, vagy ha én is ránézek egyes helyzetekbe. Ez egy pozitív dolog, amikor az Isten és az ember már az együttműködésnek azon a szintjén mozog, hogy az Atya csak rád néz, és tudod, hogy mi a teendőd. A szemeivel tanácsol téged. Tehát ebbe az együttműködésbe hív téged bele Isten. Hogy fölnőj erre. És nem csak a nagy szellemi dolgokban, hanem működj vele együtt, különösen azokban a nagy dolgokban, amit a magad erődből úgyse tudsz megcsinálni. Ott létfontosságú vele együttműködni. Mert ha vele együttműködsz, a lehetetlen lehetséges lesz. A kifizethetetlen kifizethető lesz. A megoldhatatlan megoldható lesz. Ezért, mikor az életed nagy kihívásaiban benne vagy, házvásárlás, munkaügyi, házassági, stb. Egyéb dologban, létfontosságú, hogy megtanulj vele együttműködni. Mert nem tudod azt megcsinálni, hogy elmész, kifizeted, megveszed. Oké, egy kenyeret meg tudod oldani, de egy lakást már, egy házat már, ezt nem általában. Nem tudjuk ezt így megoldani. De az Istennél minden lehetséges. És ő egy gondoskodó atya. És meg akar tanítani, hogy együtt működj vele. A hétköznapi dolgokban is. Én nagyon szeretek együttműködni, mikor valamit elhagyok. Mondom, Szent Szellem, mutasd meg, hol van. Mutasd meg, hol van. Hú, a múltkor nagyon fölbosszantott valami, pont a régi autóját adtuk el Évámnak, és nem találtuk a törzskönyvet. Hát anélkül nem lehet eladni. Pedig én mindent olyan precízen elrakok, és úgy elraktam, hogy azt sem tudom, hol van. Néztem a páncélba, meg minden, és ott bosszankodtam, kerestem, és nem találtam meg sehol. És akkor kértem a Szent Szellemet, hogy Szent Szellem, mutasd már meg. Hova tettem? Olyan jó elraktam. Mutasd már meg. És egyszer csak ott volt bennem egy kép, hogy ott van, igen, egy doboz annak az alján. Hát kinyitom a dobozt, és ott volt annak az alján. Tehát a Szent Szellemmel való együttműködés, ez az életnek az igazi kalandja. De hit is kell hozzá, kihívás is, mert az engedelmesség az néha olyan dolgokat kér tőled, ami nem a normál világhoz igazodik, hanem az Isten láthatatlan világához. És szeretne bennünket megtanítani. És figyeld meg, hogy már a gyógyításban is voltak olyan csodák, Jézus szólt, megérintette, stb., meggyógyult. De voltak olyan csodák, amikor nem gyógyult meg automatikusan. És garantálom, hogy neked is lesznek ilyen dolgaid, hogy kérsz, és megkapod, és örülsz. De nagyon sok nem fog így működni. Hiába van benne a Bibliában, hogy aki kér, az kap. Mert igen, kérsz és kapsz. De van, amikor Isten rá akar nevelni arra, hogy együttműködjél vele. Ott volt az a vakember, aki meg akar gyógyulni. És mit mondott neki? Meg fogsz gyógyulni, de menj el. Mit csináljál? Mosd meg magad a Siloám tavába, és látni fogsz. Tehát megkapod, de hogyha együttműködsz az Úrral, amit ő mond, megteszed. Akkor a tied lesz a gyógyulás. Námánnak is ezt mondta, menj el, 7-szer fürödj meg. Ó, hát nálunk sokkal jobb fürdővizek vannak. De 7-szer fürödj meg. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, semmi nem történt. De 7-szer mondtam. És a 7-nél eltűnt róla a lepra. És hirtelen egy természet feletti isteni beavatkozás történt. Vagy másiknak azt mondta, menj el, mutasd meg magad a papnak. Ugye, mert a pap volt az orvos, aki regisztrálta, hogy ez tiszta, tisztátalan, meggyógyult, vagy egészséges, vagy beteg. És ő úgy ment el a paphoz, hogy totál beteg volt. De azért ment el a paphoz, hogy igazolja, hogy ő egészséges. Érzed az ellentmondást?
Akkor szoktak menni a paphoz, mikor már van esély, hogy már egészséges, tud papírt kiállítani, hogy nem kell karanténba lennem. Tovább, mert sokszor ilyen betegeket kizárták, a karanténba zárták. De addig el kellett indulni hittel a paphoz, hogy mire oda fog érni, ő teljesen egészséges lesz. És a pap meg tudja állapítani, igazolni tudja, hogy teljesen meggyógyult. Tehát sok csodát nem tudsz átvenni, ha nem működsz együtt az Istennel. És amikor együtt működsz vele, akkor egy fantasztikus változás történik. Az Isten igéje segít ebben az együttműködésben, megtanít, és a benned lévő Szent Szellemmel meg kell tanulni együttműködni. Meg kell tanulni, meg kell szokni. Figyelni kell, mert az én juhaim hallják az én szómat. Hogy ő ad neked belülről impulzusokat. És mik azok az impulzusok, amik tőle szoktak jönni, és egy idő után különbséget tudsz tenni, hogy ez nem a vágyaid vagy a lelked gondolata. Megtanulni az ő vezetését. Mert ő azért töltött be téged, nem azért, hogy egy nagy élményt adjon, nem csupán azért, hogy az erő átjárjon, hogy Isten öröme belét költözön. Ez mindez nagyon jó, de ő azért töltött be téged, hogy a főnököd legyen. Magyarul a vezetőd. Aki tudja, bejárása van a mennybe, tudja, mi az Isten jó terve veled kapcsolatban. Ő olvasta, ami le van írva, amit az Atya álmodott felőled, hogy fogsz megszületni, hogy fogsz fölnőni, mik azok a dolgok, amiket az Atya előre elkészített az életedbe. Ő olvasta a Szent Szellem, és azért akar betölteni, benned lakni, a templomodba lakni, hogy megsúgja neked, hogy rávezessen, ne arra menjél, erre menj, ne abba az iskolába menjél, ebbe, ne ahhoz a fiúhoz menjél férhez, hanem ehhez a fiúhoz. Mert ő az, aki bevezet az örökségedbe. És amikor te ebbe együttműködő vagy, partner vagy, engedelmes vagy, abból mindig jó dolgok születnek. Abból mindig áldás születik. És ezen a földön a boldogság nem különféle dolgok kergetéséből jön létre. Az igazi boldogság az, amikor a helyeden vagy, amikor az Isten útján vagy, amikor együttműködsz vele, és ebből csodák, sikerélmények szabadulnak fel az életedbe. Ezt az együttműködést egy folyamat, amíg megtanulod. Lehet, hogy egyszer-kétszer mellé is nyúlsz. Ez benne van. Én még nem láttam egy olyan gyereket, aki úgy tanult meg járni, hogy sosem esett el, amíg tanulta a járást. De túlélik. Nem lesz ebből gond, mindannyian meg vagyunk győződve, hogy fog tudni járni. És tényleg fog tudni járni, nem csak járni, futni, és nem lankadni. És beléd lett teremtve mindaz a képesség, hogy a látható világban együttműködj a láthatatlan Istennel. Ott van benned ez a képesség. Csak más kép kell beállítani magad. A legtöbb ember arra állítja be magát, hogy kér az Istentől is kap. És amúgy megy a saját feje után. És ezt nevezik hívő életnek. Nem ez igazán a hívő élet. Ez az alapja a hívő életnek, de a hívő élet az, hogy fölnősz arra, hogy partneri kapcsolatban vagy az Atyával, aki a Szent Szellem által vezet téged, és amit Krisztus megszerzett, oda vezet a te örökségedhez. És ez a hívő életnek az igazi izgalma. A legnagyobb kihívása. A legnagyobb győzelmek ebből születnek. Amikor együtt működsz az Istennel, akkor a lehetetlen lehetséges lesz. A kifizethetetlen kifizethető lesz. Akkor a ledönthetetlen ledönthető lesz. Akkor a gyógyíthatatlan az meggyógyul. Akkor a megoldhatatlan megoldódik. A kezelhetetlen kezelhető lesz. Amikor együtt működsz az Istennel. A bibliai történetek nagy többsége erről beszél,
hogy hogyan működtek együtt, hogyan nőttek fel erre, hogyan lett ez egy életforma az életükben. És Isten veled is együtt akar működni. Veled is együtt akar működni. Az életed döntéseiben. A nagy döntésekben, a mindennapi dolgokban kérd a Szent Szellemnek a vezetését. Ezért én arra bátorítalak benneteket, hogy a hívő életeteket úgy állítsátok be, két irányú kapcsolatra álljatok be. Nem csak a feleség mondja, hanem a férj is reagál. Nem csak te mondod az Úrnak, hanem neki is van mondandója neked. Ő is akar vezetni. Ő általában szűkszavúbb, mint mi vagyunk, de amit mond, annak súlya van. Annak súlya van. Egy szó olyan változást tud létrehozni az ember életében. Egyetlen egy szó. És a hívő életedet kérlek, fiatalok, figyeljetek rám, erre álljatok be, figyelsz Attila, erre állj be, hogy megtanuld azt, hogy Uram, szólj, mert hallja a te szolgád. Hogy fölkelsz, amikor csak ott vagy a dicséretbe, vagy csak mennyei nyelven imádkozol, és az elméd Krisztusra fókuszál. Mutass nekem dolgokat. Én minden alkalommal erre vagyok beállva. Uram, van dolgom most itt az Isten tiszteletem? És akkor kaptam ezt, hogy muszáj imádkozni ezekért a drága emberekért, mert láttam, hogy bolyong ez a gonosz szellem, és keresi a családon belül a következő áldozatot. És ilyen nincsen. Nekünk hatalmunk van e fölött. És nem lesz több áldozat. És nem lesz több negatív benyomás. Tehát nem mindegy, hogy hogyan állítod be. Aki helyes irányba állítja be, az a imáinak egy jelentős része, tudod, miről szól? Mondom, szólj Uram, mert hallja a te szolgád. Mutasd meg, Uram, a te utadat, hogy járhassak azokon, és teljes szívvel féljem a te nevedet. Most igei idézeteket mondok. Uram, keresem a te arcodat és akaratodat. Uram, hadd halljam, hogy mit mondasz a te szolgádnak. Tehát, ha csak arra vagy beállva, hogy kérsz, amúgy ez nagyon jó és szükséges. De a másik oldalát ne hanyagold el. És az Úr elkezd szólni hozzád. Egész fiatalon. Úgy élveztük, mikor a kisebbik fiam Jáfet 15 éves volt, mikor betöltekezett Szent Szellemmel. És az Úr elkezdett szólni hozzá. És még kis srác volt a gyülibe, és csak azt vettük észre, hogy oda megy suttyomba emberekhez, és imádkozik, és profétál. 15 évesen. Akkor otthon viccelődtünk, na megjött az proféta. És elkezdte 15 évesen hallani az Úrnak a hangját. És utána kimentünk Angliába, emlékszem, együtt szolgáltunk, akkor volt kint velem először, és olyan pontosan szolgált, hogy nálam állt 5 ember, nálam meg 20. És fantasztikus gyümölcsök születtek abból. Mert kicsi, fiatal korában elkezdtem megtanulni, ráérezni, mit jelent hallani az Úr hangját, és az alapján cselekedni. És ez bármikor, Sámuel legfiatalabb volt. Még kis srác volt. Amikor az Úr megszólította, mire hívta Sámuelt? Sámuel, én akarok veled együttműködni. Menj el, mondd el az Éli papnak, mondjuk elég komoly kezdése volt az együttműködésnek. Pont egy ítéletet kellett közvetíteni, de a pap is föl volt rá készítve, úgyhogy kihúzta belőle az igazat. És figyelj, ebből az együttműködésből születnek a legnagyobb dolgok. Péterék ezt tanulták. Péter imádkozik fenn a háztetőn, mert ott ilyen lapos tetejű házak voltak. Imádkozik, megéhezett, és egyszer csak
megjelent a Szent Szellem, megnyitotta a szemét. Elkezdett látni egy ilyen lepedőt, nem is értette, tisztátalan állatok, stb. És elkezdett szólni hozzá a Szent Szellem. Mi lett a vége? A történet arról szólt, hogy menjen el a pogányokhoz, a tisztátalan, a zsidó szemébe tisztátalan emberekhez. És Péter elment, mert közben már jött is valaki hozzá. Mert amikor együttműködsz az Istennel, azt tudod, hogy működik? Ő tesz egy lépést, utána te teszel egy lépést. És akkor nézed, hogy ő mit tesz. Mit tesz? És ebből születnek meg a dolgok. És Péter nagy nehezen, mert azért át kellett alakítani a gondolkozását, amikor az Úrral együttműködsz, azért komoly kihívások elé is állít. Hogy az emberi gondolkozásokat el kell hagyni. Péternek a pogányokkal kapcsolatos előítéletét le kellett küzdenie. Abban nőtt fel egész gyerekkorában, ezt pumpálták belé. És képzeld el, hogy mi történt. Elment, végül is engedelmeskedett. Igaz, hogy mikor megérkezett Kornéliushoz, még ott is magyarázkodott. Senkit nem érdekelt a magyarázat, de Péter maga miatt magyarázkodott, mert még benne küzdött, hogy mit keresek én egy tisztátalan pogány hajlékába. De egyszer, mikor csak elkezdett Péter beszélni, valami olyan történt, amit azelőtt soha nem tapasztalt. Hogy leszállt a Szent Szellem a prédikáció hatására. És hallotta, hogy az emberek betöltekeznek. És ez volt a pogányok pünkösdje. Péter innentől kezdve el tudod képzelni, milyen örömmel ment haza? Mennyire megváltozott az ő gondolkodás módja? De annak az öröme volt, az élete legnagyobb bizonsága lett. És a pogányok felé megnyílt a kapu. Ez az együttműködés volt a titka a tanítványoknak. Fülöp evangélistáról tudtok az Abcselben, hogy az Úr mennyire használta őt. Hatalmas tömeg tért meg, gyógyult meg, és mit mondott neki a Szent Szellem? Menj el, hagyd itt a tömeget, magyarul az összes sikeredet, amit a szolgálatba elértél, menj el egy járatlan útra, ahol nincs senki, csak egyetlen egy ember fog jönni. És oda menj. Uram, hát ne csináld már, hát mennyi ember fele tudok szolgálni, mennyi ember kaphat áldást abból, hogy én prédikálok, tanítok, imádkozok. Uram, én nem megyek sehova. Miért küldesz el engem? Itt van az ébredés, nem ott kint a járatlan úton. De Fülöp is megtanulta, hogy engedelmeskedik Istennek. És bár fájó szívvel, de otthagyta a szolgálati sikereinek a helyszínét, és elment egy elhagyatott helyre, amit mutatott neki Isten. És tényleg ott volt egy ember, jött a hintó, és figyeld meg, ahogy micsoda csoda történik. Micsoda gólhelyzetet alakít ki Isten. Hát épp a Bibliát olvassa. És éppen nem érti. De nem is akármit olvas a Bibliából, az Ézsaiási proféciát Krisztusról. Hát ennyire tökéletes szervezés, még a legjobb menedzsment sem tudja összerakni, mert ez a mennyei menedzsment. És fölül a szekérre, és megtérnek, találnak valami tócsát, bemeríti ott. És képzeld el, ez az ember az etióp pénzügyminiszter volt. És rajta keresztül egy nemzet megtért. Etiópiában akkor alakult a kopt egyház, ami megvalósult az a Zsoltár, amit a próféta mond a zsoltáríró, hogy az etiópiaiak Istenhez emelik kezüket. Azért, mert Fülöp együttműködött. Hogy nézett ki látszólag? Hogy a sikersztoriból elmegy egy valaki ismeretlen útra egy emberhez. De nem más történt, hogy itt elért egy régiót, Samáriát, azon az egy emberen keresztül elért egy egész nemzetet. Együttműködni az Istennel. Együttműködni az Istennel.
Amikor vele együttműködsz, akkor felszabadulnak az ő csodái, kitágulnak a határaid, és igazi kalandba lesz részed. Egyszerűen fantasztikus, amikor az Úrral együttműködünk. Fantasztikus, de nagyon komoly kihívás is. Mert az ő gondolatai annyira magasabbak a miénknél, hogy amikor együttműködsz, félre kell tenni az elmédet. És nincs kérdés, hogy miért, hogyan, Uram, hogy gondolod, itt Samáriát itt hagyni, hát te küldtél ide, most meg megyek oda, ott nincs senki. Nincs kérdés, hanem menni kell. És Isten meg cselekedni fog. És amikor te megteszed ezt, az ő lábanyoma sokkal nagyobb lesz. Amit ő hozzátesz a történethez, annak súlya lesz. És utána megint megteszel egy lépést. És így ment a tanítványoknál is. A Márk evangéliumában ezt olvastuk. Az Úr mondta nekik, hogy menjenek, ők mentek. És utána az Úr oda tette a pecsétet. Mikor imádkoztak, minden meghallgattatott. A sánta meggyógyult, a süket hallott, a vak látott. És teljesen föl voltak dobva a tanítványok, mert abban a megtiszteltetésben volt része, hogy az Úr együtt munkálkodott velük. Figyeljetek, tanuljátok meg ezt. Ez a hívő életnek a legnagyobb kalandja. A legnagyobb kalandja. A legnagyobb bizonságok ebből születnek. És nektek annyi történetet tudnék mesélni. Én, ahogy 17 évesen megtértem, onnantól kezdve egyből bedobott a Szent Szellem ebbe az együttműködésbe. Elkezdte megmutatni, hogy mi az ő tervei. És meg kellett tanulnom engedelmeskedni. És az Úr pedig kárpótolt, és oda tette az ő pecsétjét. És ebből az együttműködésből tudtam finanszírozni a házépítésemet. Mert ő az Úr úgy kezdte, oké, megáldalak, de akkor kezd azzal, hogy most van egy család, aki eladósodott 5 gyerekkel, és ha nem fizet be 1,5 millió forintot, vagy 2, egy héten belül, akkor kiköltöztetik. Azt mondja, akarod, hogy a te házadat én is építsem? Na akkor kezd azzal, hogy az összerakott pénzedből húzd ki azokat. Így kezdődik az Istennel való együttműködés. Így kezdődik. Volt, amikor új autóért imádkoztam, és akkor szólt hozzám a Szent Szellem, rendben van, de akkor a tiedet vidd vissza a szalomba, vegyél belőle 2 olcsóbb autót, add oda ennek a 2 pásztornak, és az a pásztor, akinek 20 éves Opelja volt, akkor kérd el tőle, hogy neked is maradjon valami. És fogok neked új autót adni. És nem hagyott békén ez. És azt csináltam. Visszavittem 2 kisebb autóra, ami szintén majd újszerű volt, odaadtam ennek a 2 pásztornak, és jártam egy éven keresztül egy 20 éves Opellel. Pedig én sokkal többet utaztam, mint ők. De akkor voltam a leghálásabb, hogy mindig hazaértem, nem hagyott cserbe. De utána volt, mikor 3 új autót kaptunk egyszerre. Mert egyszerűen Istennél minden lehet. A tranzitot, emlékszem, az egyik a tranzit volt, hát vagy 500 000 kilométert ment a misszióba. Egyszerűen fantasztikusan hálásak voltunk azért az autóért. Már azóta kimúlt az autó, de egyszerűen Isten fantasztikus. De mikor vele együtt működsz, az egy komoly kihívást is jelent. Időnként bátorság is kell. Időnként félre kell tenni az emberi gondolkozást, hogy igazodj az Istenihez. És figyeljetek, ebből az együttműködésből születnek meg a dolgok. Most talán nekem az egyik legnehezebb együttműködésem ez a új épületünk, ami Budapest legnagyobb színházterme volt, mikor kinőttük már a korábbi épületet, már szenvedtünk, nagyon beszorultunk,
már minden, már ma a végén azt mondtam, amikor egy este volt 5 rendezvény, mondom, akkor ti a parkba tartsátok meg, mert nincs több termünk. Tényleg már nagyon szorított a cipő ott, és az Úr adott egy komoly növekedést ott, és imádkoztunk, hogy hova menjünk, és mikor beléptem erre a helyre, hallottam, hogy erről a helyről az első pillanattól kezdve, ahogy beszéltem az emberrel, tudtam, hogy ez a miénk. De hát ez egy 9000 négyzetméteres ingatlan. Ez milliárdos nagyságrendű érték, felújítás. Hát az én zsebemben nincsen ilyen. És ott volt az a meggyőződés 2 éven keresztül, hogy az Úr nekünk adta. Mint Józsuének odaadta Jerikót. Úgyhogy az akkori kor legjobban körbe kerített városa volt. És elkezdtünk imádkozni, elkezdtünk tárgyalni, menni, hogyha az Úr nekünk adja, akkor menjünk neki a projektnek. Úgyhogy semmi ötletünk nem volt, hogy lesz. De figyelünk a Szent Szellemre. De az Úr ezt mondta úgy, hogy mi meg elkezdtünk tárgyalni, mint valami komoly tárgyaló partnerek, úgy, hogy nem láttuk pontosan, hogy miből lesz. És egy évig tárgyalgattunk, vagy 3-4 évig, és akkor beütött a krak. Jött egy kínai üzletember, ránk ígért, és csütörtök reggel írtuk volna alá a szerződést, és szerda este 10-kor kaptunk egy e-mailt, hogy ne menjünk, mert nem a miénk az ingatlan. 2 napos sok terápia. Uram, de te nem ezt mondtad. És másnap aláírta a kínai szerződést, letett 60 vagy 70 millió foglalót érte. Tudod, ami nem jön vissza. Mi meg az isteni vezetés, és mi meg bennünket félretoltak. És el kellett mennem elvonulni, hogy valahogy kiózanodjak. Uram, de ennyire mellé mentünk? És az Úr vigasztalt és bátorított. Nem. Menjünk tovább. Hát de hova megy tovább? Hát letették a foglalót. És nem részletezem a történetet. 3 ilyen kör volt. Azt a kínai üzletembert még az országból is kitiltották, ott hagyta a foglalót minden, nem tudta tartani a határidőket, csak eltelt közben 3-4 hónap. És akkor újból nekiugrottunk. Hát megint jött valaki. Megint félretoltak. 3 ilyen kör volt. És közben nem is részletezem, hogy mik történtek. De egyszer csak megnyílt a kapu. És mi írtuk alá. És már ott vagyunk bent. És élvezzük a tágas teret. És egyszerűen, hogy hogyan, az Isten tudja. De a lehetetlen lehetségessé vált. Figyelj, nem tudsz náladnál nagyobb dolgokat meghódítani az Istennel való együttműködés nélkül. És a szolgálatban létfontosságú, hogy ezt megtanuljuk. Hogy együttműködni vele. És vannak izzasztó pillanatok ebben. Vannak. Vannak nehéz pillanatok. Vannak olyan kiütések is, amikor a fizikai világból jövő impulzusok azt mondod, hogy olyan, mint hogy a gyomorszájon vágtak volna. És kell egy idő. De a Szent Szellem mindig bátorított. Menjél tovább, menjél tovább, menjél. Itt még nem a vége, nem a vége, nem a vége. És ma mindenki csodájára jár, mert ezt csak az Isten tudja megtenni. Senki más. És ugyanígy lesz felújítva. Ugyanígy. Hogy figyelünk a Szent Szellemre. És vele együttműködünk. Amink van, oda tesszük, de az nagyon kevés. Az is semmi, mert hiszen a megszaporítás csodája mindig abból az 5 kenyérből volt. Ami egy ember napi adagja volt, és ott volt 5000. Az kevés. Befejezem. Hogy olvastuk az elején? Az Úr pedig együtt munkálkodott velük. Megerősítette az igét az azt kísérő csodálatos jelekkel. Gyülekezet, ne állj be
az egyoldalú Isten kapcsolatra. Mert az nem hoz sok gyümölcsöt az életedbe. Az megtart az Áldj meg Uram klub tagjaként. Hanem állj be arra, hogy már egész fiatalon álljatok be erre. Hogy keresd az Úrnak a hangját. Ha szól hozzád, bátran tedd meg. Még ha néha mellé is nyúlsz. Mert mesélhetnék olyan sztorikat is, amikor mellé nyúltunk. De mégiscsak megtanulunk járni. Mégiscsak megtanulunk együttműködni, és előbb-utóbb a gyümölcsök pedig megjelennek. Úgyhogy szeretnénk most ezért imádkozni, hogy hányan szeretnétek felnövekedni ebbe, az Úrral való együttműködésbe. De jó látni, gyertek, álljunk föl. Álljunk föl, és hadd mondjak egy áldást erre, hogy Isten szelleme tudjon vezetni. Mennyei Atyám, én hálát adok a te népedért. Uram, köszönöm, hogy mindegyikünk tanítványok vagyunk melletted, akik tanulók vagyunk, akik megtanulunk, ami szűk, korlátozott gondolkozásunkból együtt működni a világ mindenség Urával. Atyám, köszönöm ezt, köszönöm ennek a lehetőségét, és én megáldom ezt a gyülekezetet, megáldom minden egyes felemelt kezet. Uram, tanítsd őket a te utadra, szólj hozzájuk, amikor fölkelnek reggel, és akarják hallani a te hangodat. Uram, jelents ki magadat neki, Szent Szellem, adjál impulzusokat, indításokat, mennyei löketeket a mi szellemünkbe, a szívünkbe, és adjál bátorságot, hogy megmerjünk tenni a te akaratodat, és köszönjük, hogy te is oda teszed. Te is oda teszed a Jézus nevében azt, ami tőled jön. Legyél áldott, Atyám. És Szent Szellem, add, hogy a veled való közösségünk. Imádkozz sokat nyelveken, testvérem, mert az nagyon segíti az együttműködést. Az nagyon sokat segíti az együttműködést. Legyetek áldottak ezzel a Jézus nevében. Ámen. És tudjátok, engem ez tart frissen, ez újítja meg a tüzet, hogy nincs olyan hét, ahol én ne tennék lépéseket az Úr munkájába, de hogy ne látnám az Isten kezenyomát. Én most itt órákon keresztül mesélni tudnék, de egyet még elmesélek nektek. Múlt héten kezdtük el a IFI, itt az iFest, ugye akarunk egy helyi IFI klubot. Játékteremmel, minden a fiataloknak, meg a tiniknek. Nyugodtan foglaljatok helyet. És összegeztük, hát a pénzünk az a töredéke volt, mint amit a mesterek mondtak, hogy belekerül. De azt mondtam, elindulunk, kezdjük, majd az Isten gondoskodik. És mit gondolsz, hogy mi történt? Egyszer csak valaki fölhívott, hogy ő nem is tudott erről, egy olyan összeggel, amivel most fúrra be tudjuk fejezni. Tehát egyszerűen az együttműködés az Istennel, ez a legcsodálatosabb dolog. Úgyhogy gyakoroljátok ezt, és figyeljétek meg, menni fog, és az életetek legnagyobb csodái jönnek ebből elő. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Isten áldjon meg benneteket!